Péter a Kaposvár elleni mérkőzésen szerepelt 150. alkalommal az élvonalban. Ebből az alkalmat Dézsi Attila ügyvezető igazgató úr nyújt át neki emlékplakettet játékosoknak. További sok sikert, gratulálunk, hajrá ZTR! Kovácsi Zoltán játékvezető élete első F1-es meccsét vezeti a mai napon. Gratulálunk, és további sikert kívánunk pályafutásához. Sok sikert, erőt, egészséget!